meg, Lili, ne fordulj meg, hanem picit húzd magad fele a kormányt, ejtsd le hátszélre. Jó, akkor most már fordulnod kell a nagyhajó miatt, jó? Forduló. Jó, fordulj egyet. Forduló. Jó, és akkor most húzod a kormányt magad fele, és engedj a rövid kormányt. Egyszerre a kettőt. Jó, egyenesbe a kormányt. Nézz előre, engedj ki a vitorlát. Ne told el a kormányt, Lili. Magad fele a kormányt, de be kell menni, tudod, oda a daru alá, emlékszel? Jó? A rózsaszín bója, az lehet neked bal oldala. Ott előtted van egy bója, az a szép rózsaszín. Jó? Neked a bal oldala. Csak így beegyenesen. Magad fel, akkor... Azaz! Ügyes!